évtizedával Tisztelettel köszöntök mindenkit, Máj Község Önkormányzat Képviselőtestületének 2015. szeptember 10. napján tartott nyilvános ülésén. A szavazati joggal rendelkezők közül jelen van Viszoka István polgármester, Vajkovszky József alpolgármester, Mihály Attila képviselő, Bodnár Tóth Zsuzsanna képviselő, Bodor Huba képviselő, dr. Semjeni Gyula képviselő, szavazati joggal rendelkezők közül jelen van Gyula képviselő. Szavazati joggal rendelkezők közül az ülés megnyitásakor jelen van 6 fő. Megállapítom, hogy a 7 fős képviselőtestületből 6 fő képviselő megjelent, a testület határozat képes az ülést megnyitva. Jegyzőkönyv teljesítőnek javasolnám Bigari Attila képviselőt, aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással szavazzon. 6 döntéshozóból 6 igen szavazattal, nem szavazat és tartózkodás nélkül. Te szavazol? Igen, persze, néztem nélkül. Az indítványt elfogadta. Második jegyzőkönyv hitelesítőjének javaslom Bodnár Tóth Zsuzsannát, aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással szavazzon. 6 döntéshozóból 6 igen szavazat, nem szavazat és tartózkodás nélkül az indítványt elfogadta a testület. A napirendi pontok előtt szeretnék polgármester beszámolót tenni a testület felé, hiszen minden testületi először és utána. Jó? Akkor a napirendi pontok, szeretnék plusz egy napirendi pontot felvenni a mai testületi ülésre, hiszen Vajkovszky József alpolgármester úr kérte, hogy vegyük be a mályi főzőkonyha és étkező szervizútjának a szervizútjával kapcsolatos kérdést is. Aki ezzel egyetért, hogy plusz napirendi pontról felvegyük, az kérem készfeltartással szavazunk. És utána javasolni a plusz napirendi pont felvételét. Azt meg kell szavaztatni, hogy a plusz napirendi pont felvételével egyetért a képviselőtestület, és utána kell ismertetni a napirendi pontot. Az egyes napirendi pont adórendeletek módosítása, 2-es napirendi pont az önkormányzat 2015 évi költségvetéséről szóló 3/2015 önkormányzati rendelet 1-es számú módosítása. 3. tájékoztató az önkormányzat 2015 1-es félévi gazdálkodásáról. 4. költségvetést érintő kérdések. 5. Busza Hungarika ösztöndíj pályázat. 6. szociális tűziffa pályázat. 7. szabályzatok módosítása. 8. egyéb ügyek. Aki egyetért a napirendi pontokkal kérem, akkor most kell javasolni. Akkor most javasolom, hogy plusz napirendi pontként Vajkovszky József alpolgármester úr javaslatára vegyük fel a mályi főző, konyha és étkező szervizútjával kapcsolatos kérdést is, aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással szavazzon. A döntéshozóban igen szavazat, nem szavazat és tartózkodás nélkül elfogadták, hogy a plusz napirendi pontot felvegyük, és akkor aki egyetért a előzetesen előterjesztett napirendi pontokkal, kérem készfeltartással szavazzon. Akkor első napirendi pontként veszünk fel? Igen. Aki egyetért a előzetesen előterjesztett napirendi pontokkal, kérem készfeltartással szavazzon. A döntéshozóval 6 igen szavazat, nem szavazat és tartózkodás nélkül elfogadta a testület a napirendi pontokat. Akkor jönne a polgármesteri beszámoló. Tehát az előző testületülés 2015. augusztus 18-án volt, én 30-ától tudok beszámolni, hisz akkor jöttem vissza szabadsággal. 31-én megtörtént a mályi főző, konyha és étkező ünnepélyes átadása, ahol Tálai András államtitkár úr is részt vett. Én azt gondolom, hogy ez nagyon szép és ideje, tehát itt volt az ideje, hogy ezt az épületet megépítsük, hiszen már 33 éve nem volt az iskolának étkezője. Akkor egyeztettem a TIK Kft-vel, Nagy Dávid ügyvezető úrral, hiszen a Vezér utcai útnak a minőségével volt egy kis probléma, a testület felvetett, hogy járuljon hozzá
a TIK Kft., illetve a TIK Kft. A bérlők is az útnak a javításához. Aztán a pályázatoknak az előkészítésébe vettem részt, a kerékpárút és a tókörői utaknál az előkészítésében, szervizúttal kapcsolatos munkálatokban, napi feladatok voltak, aztán a rákcsalódítással kapcsolatban is egyeztettem szakemberekkel, a tyúklevelde előterjesztését néztem át, illetve erre megadjuk a választ. A Porsche Bankkal kapcsolatosan voltam a Porsche Banknál, testületi előkészítéssel, illetve legutóbb a iskolai tanácson vettem részt. Akkor az első napi rendi pont a... Mutasson el, hogy neki is kell venni, meg nekünk is, hogy nem tudjuk, hogy ki ül a tárgyalóasztalnál. Igen. Elfogadja az idejét. Tehát most elsősorban ugye az egyes napi rendi pontra térünk, és szeretnék egy-két szót ehhez szólni. Megbíztunk egy céget, mégpedig a Mészáros és Beregi Kft., hogy készítse el a szervizutat a mári főzőkonyhán és étkezőhöz, és ennek a megbízási díja bruttó 790.321 forint volt. Ez a Kft. Készre jelentette az utat, és ezt a alpolgármester úr alá is írta, tehát elfogadta az út készenlétét. Ez 2015. augusztus közepén volt, de szembevételeztük az utat, és úgy tartottuk, hogy ez nem megfelelő, tehát a szerződésbe foglaltaknak nem felel meg. Én írtam egy hiánypótlást a Mészáros és Beregi Kft.-nek, 8 pontban foglaltam össze, hogy milyen hibák vannak. Ezt a hibát 2015. augusztus 28-án elkezdték kijavítani, illetve át is adták, és végül is készre jelentették. A építési naplóban szerepel, hogy a hiányosságokat pótolták. Most én szerettem volna egy szakértőt igénybe venni azért, mert én még mindig nem vagyok megelégedve az elkészült javításokkal, és ezt jeleztem is a Mészáros és Beregi Kft. Felé. Ők írtak egy levelet az alpolgármester úrnak, azt hiszem, csak megcímezték. Igen, alpolgármester úrnak, képviselőknek ebbe az árt, hogy sürgősen fizessük ki a elvégzett munkálatokat, tehát a 790.000 forint bruttót. Alpolgármester úr írt a jegyzőasszonynak, hogy kérje meg engem, hogy fizessék ki a számlát, tehát rendezzük a költségeket. És alpolgármester azt mondta, hogy ő neki nem kell szakértő ahhoz, hogy leigazolja a munkálatokat, és azt írja a levelében, hogy a szerződésben nem szerepel olyan, hogy a kifizetés csak szakértő vélemény alapján engedélyezi a polgármester. Kérem az előterjesztés elkészítésében a jegyzőasszony segítségét, és kéri, hogy a Mészáros Beregi Kft.-nek mindjárt fizessük ki a szerződésben lévő díjat. Én azt mondtam erre a levélre, hogy ha nem kell alpolgármester úrnak szakértő, akkor legyen szíves igazolja le a építési naplóban, hogy a munkálatokat elvégezte. A munkálatokat végül is alpolgármester úr szeptember 10-én mai napon leigazolta, tehát lezárt az építési naplót, a munkálatokat első osztályban fogadta el, és akkor felolvasom, hogy csak össze akartam foglalni, amúgy az előzőben első osztályú volt, a hiánypótlás után akkor felolvasom, hogy
2015-08-28-án Mészáros Bereigi Bau Kft. A garanciális hibákat kijavítás során megjelent, a megemlített és az építési naplóban általában leírt hibákat elismerte, és azokat kijavította. A megépített útfelület nagysága a felmérés alapján mintegy 195 négyzetméter, a hibák között megemlített Móra Ferenc utcai bejáró szegélykövezését, a térkövezés kijavításakor bocsánat, nem tudom a kézírásot elolvasni, azt elvégző fogja elvégezni. Az anyagot a NAI Investnek átadta a kivitelező, már ezt nem értem, hogy milyen anyagot. Amit majd oda be kell építeni, 3 szegélykövet és egy 20 kg cementet. Amivel majd azt a 3 darab szegélykövet, amikor elvégzünk a térkövezésnek a javítását, mert hullámos. Tehát a végén ez van, így zárja az alpolgármester az építés napló. Az út a funkciójának megfelel, mind mennyiségi és minőségi tekintetben. Na most ennek ellenére én azért jónak láttam, hogyha bár alpolgármester nem szeretett volna a szakértőt igénybe venni, én azért szerettem volna, hogyha megnézni egy szakértőt, hisz egyikünk se szakember, pláne építésben, és ezért felkértem Stobrankó Ernő, aki megjelent körünkben, ő igazságügyi szakértő, és szeretnénk, hogyha ő tájékoztatná a testületet arról, hogy ez az út hogy készült el, és milyen véleménye, mint szakértőnek, mivel mi laikusok vagyunk, szeretném hallani, hogy mi az ön véleménye. Kérdést kérdezik, hogy hány esetben volt az, hogy polgármester úr az elmúlt sok év beválása során szakértői véleményeket? Hány esetben volt? Eddig azért nagyjából kontrollálni tudtuk, olyan műszaki vezetőket, olyan vállalkozókat hoztunk ide, akik azt gondolom, hogy minőségi munkát végeztek. Tehát itt májban én már 5 éve vagyok polgármester, tehát ilyen munkát még nem végeztek, hál' Istennek. Tehát ez a vállalkozó, ugye itt nem tudom, hogy ki hozta, vagy a polgármester hozta a vállalkozót, Ekernéz a bizottságit, megkérdeztem múltkor is, hogy honnan vannak, meg itt többen megkérdezték, hogy amikor hozunk vállalkozó, kicsoda, nézzünk felül. Ugye én azt gondolom, hogy ez egy nagyon rossz választás volt, ezt is meg kellett volna nézni, meg kellett volna kérdezni, hogy kik ezek egyáltalán, és még felmerült az a kérdés is, hogy 3 árajánlatot bekértünk, a másik 2 árajánlat 700 000 forinttal, közel 700 000 forinttal drágább volt, és akkor már meg is voltam, hogy mondjam, közvetve feltette Ekernéz úr azt a kérdést, hogy hova tűnt innen 1 millió forint vagy 700 000 forint, mert hogy mi nem az olcsóbbat választottuk. Na most én azt mondtam, hogy nem elszavaztam az aszfaltos útra akkor is, elmondtam az aggályaimat, hogy milyen műszaki problémák lesznek vele, önök nem hallgattak rám, és ez szemben láthatóan minőségileg már most sem jó, és én azt gondolom, hogy mivel én eddig magas építészetet csináltunk nagy részt, tehát azért azt körülbelül meg tudom, hogy nagyjából átépülni jó vagy nem, ehhez nem értek. Tehát én azért kértem a szakértőt, hogy Szerintem alapos választani a polgármester, annyit kérdeztem, arra kellett volna válaszolni, hogy hányszor kérdeztem. nem volt eddig szükség. Nem volt rá eddig szükség. Az Energi Kft-től történt teljesítési igazolásról sem kért, mondom, mert nem volt rá szükség. Olyan jó volt az az épület. Köszönöm szépen. Akkor most megkérném Sokonik Ernő igazságügyi szakértőt, hogy mondja el a véleményét. Stobrankó Ernő vagyok, útépítőnél és víztervezésben dolgozom, tehát napi gyakorlaton van. Azért, hogy higgyenek nekem, hoztam egy egyedülő példát, és hasonló kivitelezés történt, és mert 2 éve megmutatom, hogy mi történik ezzel az úttal együtt. Alapvetően 2 probléma van egy műszaki probléma, és van egy környezetvédelmi probléma. Nagyon jól hangzik azt, hogy újra felhasznált anyagot lehet használni. Sajnos meg kell állapítanom, hogy gyakorlatban mi nem nagyon használjuk újra felhasznált anyagokat, főleg nem hiányú termékeket, mert az elmúlt 20 éves gyakorlaton bebizonyította, hogy nem szoktak működni. Most
megkérném azt, hogy először is a IMG 3756-os képet nézzük meg. Ezzel az úttal következő, én 4 problémát írtam össze. Tehát van egy geometriai problémája. Húba. Két húba eljön. Elhangzott az, hogy igazságügyi szakértő, a szakértői engedélyszámlát elkérhetem? Tegyen egy Éves minden, de van máshol. Hát én abból nem tudom Jó, mondani, akkor mondom. mert én azt soha nem tudom látni. Ilyen alaposan kellett volna eljárni a kivitelezőnél. Hát Én nem kérdeztem meg főleg polgármester. Ez 28, Nem kérdeztem, 12. oda tettem több kérdést. Ez 28, 12. Annyi türelmet kérnék, hogy elmondanám a véleményet, és akkor mindenki kérdésre foglalkozik. Tehát ez 28, 12. A nyilvántartási számom az meg 00, 70, 30. Tehát az a probléma ezzel a burkolattal, 4 problémát írtam össze. Tehát van egy geometriai probléma, burkolat oldalesése, vízelvezetés, markaszfalt alap minősége, vitelezés időpontja, a felületi bevonat tapadása a markaszfalt alaphoz, tehát ezek műszaki problémák, és van ennél egy súlyosabb probléma, hogy a fölhasznált anyag, amire rávarták ezt a felületi bevonatot, az nem így. Kérném a következő képet. Így sorban lesz elég. Tehát az látszik, hogy a markaszfaltot használunk föl, akkor ez egy olyan folytonos szemeloszlású termék, aminek a legnagyobb szemnagysága 22 mm, varással állítják elő. Itt a képen látszik, hogy 50 mm-nél nagyobb egyre lévő aszfaltdarabok is vannak, szennyezve van kő és betondarabokkal, és egy másik fényképen kábel és fadarab is volt benne. Én nagyon jól ismerem ezeket a bontásból származó aszfalt törmeléket. Tulajdonképpen 2 részből többődik össze ennek az alkalmatlansága. Egyrészt egy nagy portartalmú, nagy aszfaltportartalmú és nagy ilyen démoxidú aszfaltdarabokból áll, szennyezve beton és egyéb építőanyagokkal, valamint a nagy portartalma miatt a rászórt emulziót nem tudja beírni. Igazából ez a technológia, ez 30-40 évvel ezelőtt ezekre készültek a hazai utak, csak ott hígított bitument használtak, ami hígított bitumen bele tudott, hogy mondjam, szivárogni ezekbe abba a kővázba, amit kiszoktak. Na most az emulziónak van egy olyan tulajdonsága, hogy amint kiperbetezik, megtörik, a víz elfolyik, de a bitumenfilm meg a felszínen marad, majd lesz egy olyan fénykép is, ami látszik az, hogy ez a beívódás nem történt meg, tehát magának ennek a terméknek az elaszfaltosodása nem fog bekövetkezni. Most nézzük meg egy következő képet. 58-asat. Itt látszik az a geometrik probléma, hogy az útnak van egy nagyon pici hosszesése, de oldalesése nincs, tehát a víz nem folyik le róla. Azon kívül ez egy utántömörödő burkolat, ami a forgalom hatására tömörödni fog, magyarul ahol meg fog tömörödni, ott süllyedés fog bekövetkezni, a süllyedéssel megáll majd a víz, majd az első tél után föl fog fagyni a burkolat, illetve a beszivágó víz miatt, hogy mondjam, meg fog lágyulni az alatt talaj, és hogy mondjam, egy bomlásnak egy kártyusodás fog bekövetkezni. Ha valaki most laikusként megnézi az utat és kimegy, valóban a javítás után tetszetős a felület. De hogy mondjam, a tetszetőség mögött, hogy mondjam, súlyosabb, mélyebb problémák vannak. Kérjük a következő képet. Látszik az szélén szintén az, hogy a beoldott útalaptermék az nem igazán alkalmas. Tehát ugye nehezen, hogy lehet 5 centivel tömöríteni egy olyan terméket, amiben 50 mm-es 5 centis fűdarabok vannak, a lapalján látszik egy beton darab is. Hát az már csak esztetikai probléma, hogy az útvonal széle nem elég egyenes, hát elég nehéz ebből a
termékből ezt megcsinálni. Még kérném a következő fényképet. Tehát egész műszaki szempontból a víz nem tud lefolyni a burkolatról. Ugye nem emelték ki a burkolatot egyáltalán, tehát a víz meg fog állni a szegélyek mellett, ott fog először tönkre menni. Látszik az, hogy kábeldarab és fodarab van benne. Ez azokban, ahol ezeket a termékeket feldolgozzák, vagy bontott aszfaltot, ott úgy tárolják ezeket az anyagokat, hogy összeborítják betonnal, kavicsal, mással. Tehát ugye látszik, hogy ez van benne. Kérném a következő fényképet. Igen, itt is látszik, hogy mekkora darabok voltak benne, és javítás előtt az látszott, hogy ezeknek a fészkesek voltak. Szemhiány is volt a felülete, ezért kellett a javítást újra elvégezni, ezzel az emúzióval beszólni. Ha valaki kimegy, és a szélét megutossa, akkor szét lehet utosni ezeket a széleket. Ezek ugye nincsenek lezárva, egyáltalán nincsenek betömörítve rendesen, tehát ezek meg fognak, ezek a bomlásra meg fognak. Kérjük a következő fényképet. Bocsánat, ez a mostani állat? Ez a mostani állatok, igen. Majd a ederényi képek megmutatják, hogy egy év múlva hogy fog ez kinézni ez a kép. Köszönöm. Igen, hát itt is látszik az, hogy a javítás után is vannak még benne, igaz, hogy nem olyan mértékben, mint korábban, olyan foltok, amik elkezdhetnek mondani. Tehát az előző kép is. Igen. Eddig ez az utolsó kép, ez a mostani állapotot mutatja. Igen, és akkor annyit szeretnék mondani, hogy ez a begoldott, bontott aszfalt, akkor szabad felhasználni, jó, meg lehet nyitni, akkor lehet felhasználni, ha építési terméké minősít. Ugye bontásból van erre egy hulladéktörvény. Bontásból bekerül a termék valamelyik vállalkozóhoz. Ezek általában nagy cégek, igen, vagy olyan hulladékudvarokra, ahol ezeket tárolják. Na most akkor lehet ezt felhasználni, ezt a terméket, ha bejelentik ennek a terméknek a létezését a környezetvédelmi felügyelőségnél, bejelentik, hogy terméket állítottak elő belőle, 3 engedély szükséges hozzá. Egyrészt szükséges a bontott anyag szállításához, a szállítási engedélynek csak olyan autóval lehet szállítani, ami a szállítási engedéllyel rendelkezik. A telepen fel kell dolgozni, föl kell darálni, vagy valami manipulációt kell vele csinálni, akkor állítanak elő belőle terméket, ez is engedélyköteles. Miután előállították a terméket, utána lehet, és a tárolására is engedély kell. Tehát kell a szállítására, felhasználására és tárolására. Miután a terméket feldolgozták, laborvizsgálatban megvizsgálták, megállapították ennek az alkalmasságát, hogy mondjam, alkalmasságát a felhasználás céljára, rendelkezünk kell, ezt régi nevén egyszerűbben úgy mondtuk, hogy szállítói megfelelőségi nyilatkozattal, amit 2 éve egy más szóval, egy teljesítménynyilatkozattal jelölünk. Erre van egy európai és egy hazai rendelet, tehát mivel a kivitelező ilyen teljesítménynyilatkozatot nem szolgáltatott a megrendelő felé, azt kell mondanom, hogy amíg ezzel a teljesítménynyilatkozattal nem rendelkezik ez a termék, amellett, hogy műszakilag alkalmatlan, ezt hulladékként kell tekinteni. Tehát tulajdonképpen az önkormányzat udvarára 200 négyzetméter hulladékot hordtak, aminek ha valaki feljelenti az önkormányzatot, akkor kap egy súlyos büntetést, méghozzá a büntetés az 0 forinttól 10 000 forinttól kilónként értelmű. Tehát ha csak a felügyeletnek a jó indulatán múlik az, hogy mekkora büntetés szab ki, és ezek után még ezt el kell vinni ezt a terméket egy hulladék lerakóba, ahol mondjuk tonnánként több 10 000 forintért lehet elhelyezni. Tehát egyrészt műszaki problémák vannak, 2 meg a nem építőanyag, a felhasználók, mert róla bizonylatot nem tudtak beadni. Most én ezt a saját telepünkön fényképeztem le ezt a terméket, mert egy markaszfalt így néz ki, és ha kérném a következő képeket, és mutatnám, hogy körülbelül milyen típusú anyagokat
hozhattak be. Mert ugye most nem látjuk a terméket, de ezen a képen is látjuk, hogy ha nincs átrostálva rendesen a termék, akkor ugye ilyen nagy, olyan aszfalt darabok is vannak benne, ami 5 és 10 centi darabok. Ha most kimennének és a szélét megnéznék, akkor valóban ilyen darabokat látnánk. Ahhoz, hogy hogy markaszfaltnak nevezzük, nem ezt, hanem az előző képet, képnek megfelelő terméket kellett volna behordani, de akkor se lett volna jó, mert a legnagyobb probléma az, hogy a kiszort bitumen emulzió, ami a bitumennek és egy víznek egy speciális keveréke, nem tudott beleivódni, hogy mondjam, az aszfaltba, tehát száraz maradt az alatta lévő aszfalt, és nem fog elaszfaltosodni. A legnagyobb probléma az, hogy föl fog válni ez a bitumenfilm. Tehát van ezen az 5 centis, én most már bontott aszfaltnak hívom, a bontott aszfaltban egy 5 mm vastag olyan bitumenfilm, amiben követ szórtak, ha ez a film le fog bomlani a felületéről, akkor elő fog állni az az állapot, mint egy szúzalékos út. És tulajdonképpen, ha ez lekopik, tönkre megy, akkor utána már semmi nem állítja meg ennek a bontott aszfaltnak a további romlását, amellett tulajdonképpen egy hulladékot helyeztek el. Most föl szeretném hívni a figyelmet arra, hogy ugye mindenki nagyon, azt a képet is kérem, igen, tehát mindenki nagyon támogatja azt, hogy a építési melléktermék fel legyen használva. Ez egy nagyon jó szlógen. Tehát tulajdonképpen 20 éve dolgozom ebben a szakmában, és nagyon ritkán tudjuk felhasználni értelmesen és műszakilag jól. Sajnos vannak olyan kisvállalkozók, akik ezt kihasználják, általában sajnos kisebbségiek, ezzel házalnak, és most ha rátérhetnék a számozott képekre, akkor megmutatom, hogy Edelény városában mi történt. Tehát Edelény városában is több utat megcsináltak így. Tehát, hogyha ez a burkolat el volt látva ezzel az emúziós felületű bevonattal, és ez úgy korábban úgy nézett ki, mint az önöknek a főzőkonyhás útja. Most már látszik, hogy a bitumenfilm le van kopva, és ez a, hogy mondjam, ez a, úgy mondhatnánk egy makadám, vagy egy utcotköves utat látunk, ami, hát kérdezzük, hogy megkérdezzük, hogy mi ezzel a baj. A legnagyobb baj az, hogy ennek sem volt a termékről papírja. Tehát ez is egy bontott hulladék. Tehát amikor építkeznek és keletkezik bontásból termék, vagy bontásból hulladék, az hogy mondjam, kivásárol magának hulladékot a udvarán. Itt látszik közelről a felvétel, hogy mennyire poros, szépen be van hengerelve, de az a bitumenfilm az teljesen eltűnt róla. Kérném a további képeket is. És tulajdonképpen az általam megírt szakvélemény, ezt írta le, hogy műszakilag miért nem felel meg, és hogy tulajdonképpen miért nem felel meg a hulladéktörvényt. Itt is látszik, hogy ugye ez a markaszfalt szennyezve van kaviccsal, ugye betondarabbal, mészkőzúzalékkal, tehát egy vegyes termék, ami nem egy ilyen vegyes építési termék, ami valami útépítésből származik. Ott is látszik, hogy van benne a poros felület mellett egy nagyobb aszfaltdarab, erre a poros felületre az emúzió nem tapad. Ezért válik fölrobban. És ez egy milyen idős állatot? Ez egy egyéves állapot. Egyéves Egyéves. Tehát egy év után ez a követ, így van, beáll egy ilyen állapot. Itt is voltak olyan szakaszok,